Sziasztok! A mai videóban megpróbálom teljesíteni az 5 perces sminkkihívást. Már ide készítettem magamnak pár dolgot, úgyhogy igazából el is kezdhetjük. Telefonomon beállítom az időzítőt. Látjátok, 5 perc. Szemüveget leveszem, mert úgy nem tudok sminkelni. És akkor indulhat is az 5 perc. Meglátjuk, hogy mennyi fog ebből teljesülni, hogy mennyire komplett sminket fog tudni készíteni. De igyekezni kell nagyon. Direkt egy ilyen stickes alapozót választottam, hogy mégis ennek a legkönnyebb a felvitele. Előtte az arcomat már hidratáltam, úgyhogy azzal nem bajlódtam. Ez az 5 perces sminkkihívás egyébként jól lehet gyakorlásnak a sietős reggelekre. Én régebben mindig úgy csináltam, hogy kikészítettem előtte, vagyis előző nap este, hogy miket szeretnék használni majd, és akkor meg is volt már hamar reggel a smink. Jön a korrektor. Ó, fel tudnám nyitni? Fel tudom nyitni. Azért nem viszem túlzásba ez se. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de én mondjuk szerettem kicsit naturálisabban hagyni az arcomat, úgyhogy nem szoktam minden pattanást vagyis nem leaprazózni, hanem korrektorral lefedni. Csak a nagyobbakat. Úgyhogy ez nem szokott engem zavarni, hogyha van egy-két pötty az arcomon. Inkább csak ide a szemem környékére rakok korrektort. Legegyszerűbb ezt is újjal lehet dolgozni. Vagyis csak ezt, mert az alapozót azt nem újjal szoktam. Aztán jöjjön a pirosító. Aztán jöhet a szemöldökfestés. Mindig mérlegelni kell ilyenkor, hogy miket tartunk a legfontosabbnak, mit akarunk hangsúlyozni, és akkor azzal kezdeni, nehogy valamire nem maradjon már idő. Kíváncsi vagyok, hány perc van még, de nem akarok rápillantani az órára, legyen meglepetés. Szemöldök formálódás az elég fontos, úgyhogy erre egy kicsit több időt hagyok. Készen is vagyunk. Aztán mi jöjjön most? Jöjjön a szemnek a kifestése. Ilyen halvány barna, kicsit dob árnyalatú szemfesték kerül a mélyítővonalba.
Elindítottam az órát. El. Hát, nem sok időnk van. Még gyorsan egy szempillaszpirálra lesz idő szerintem. Vagy már arra se. És lejárt az idő. Hát nem jutottam olyan sokáig ebbe a sminkelésbe, de ennyi fért bele az 5 percbe. Most aztán majd meglátjuk, hogy lesz-e majd még folytatása ennek a kis kihívásnak, és akkor megpróbálok egy kicsit komplettebb sminket csinálni. Fejlődni kell még azért ebben is. Remélem tetszett a videó, és hogyha szeretnétek, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy velem voltatok, sziasztok!